Na sziasztok, újabb unboxing videó. El voltunk az Etele plázában és vásároltunk, de ezt nem ott vettük, ezt az Arena plázában vettük, a MediaMarktban. Ezt a kis Xiaomi hangszórót azt azért vásároltam, hogy munka közben tudjak zenét hallgatni, és csak Bluetooth, nem rádiós, illetve vettünk még egy ilyen kisebb Xiaomi alkalmatosságot, ő a páromnak vásárolta, de nincs unboxing, utolsó darab volt, elhoztuk. Na, tehát ő még egy csomagol változat, úgyhogy kinyitjuk. Ollóval szenvedek, mert a múltkor a videómat hát mondhatnánk úgy, hogy lenémították, meg ki kellett vágni ezt a részt, ahol késsel próbálkoztam. Most itt nincsen kés. Van itt még valami, úgyhogy szenvedek itt az ollóval. Tehát lényeg, meghallgattuk. És volt egy kis trollkodás is a MediaMarktban, mert ugye a másik, ami kint volt, összepárosítottam. Úgyhogy az egész Pesten a MediaMarktban, bent az Arena plázában mindenki Sziszikecset hallgatott, mert azt vittem be arra Bluetooth hangszóróra, ami már be volt párosítva egyaránt, amikor mentünk a pénztárhoz. Bocsi. Ez mi a fele? Van benne, kérlek szépen papír, leírás, nincs rá szükségünk, van hozzá egy ilyen kis töltő. Ez Type-C, ez már nem rossz, ez jó. Na mi lehet benne, ismételtem? Izgatott vagyok. Doboz. Nem kell. Ja, még valami. Tehát, hogy így ráközel, ez egy IP, mit is írnak? IPX7-es cseppálló elméletileg, 13 óra lejátszás, ekvalézer tévés, 16 wattos, szerintem tökéletes melóra. Megnézzük, kibontjuk. Egészen kis érdekes fólia van rajta. Imádom. Van súlya, azt kell, hogy mondjam, súlya van ennek a kis kütyűnek. Ugye van itt minden más, Xiaomi-jel látható rajta, úgy, ahogy illik, végtelen-lejátszás. Ugye ezek vannak. Hát nézzük meg, teszteljük le egy kicsit, ugye van egy ilyen kis talpon. Tényleg van tömege neki. Nézzük, bekapcsoljuk. Power on. Bluetooth pairing. Nézzük meg, ha már itt vagyunk. Párom telefonjával megpróbáljuk a lehetetlent. És beüzemeljük. Bluetooth bekapcsol. Kis formás. Na, hol lehet? Elérhető eszközök, szerintem meg is vagyunk. 16 watt. Párosítás. Bluetooth connected. Megtörtént. Nézzük, milyen zene legyen egy Bad Boys Blue. Szeretjük a retrót, imádjuk. Szépen szól. Egész hangos. Jó. Na hát figyeljetek ide, azt kell, hogy mondjam végeredményben, szerintem egy egész jó kis kütyű. Van súlya, az azt jelzi, hogy van benne anyag azért. Xiaomi elméletileg 13 óra lejátszás biztosít a gyártó, szerintem azt fogja tudni tartani. Ismerjük a Xiaomi-t régóta, szerintem nagyon jó termékeket gyárt. Állítható hangerő. Jó. És szerintem bátran ajánlom mindenkinek, aki szeretné, cseppálló, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok velem. Mindenkinek szép napot, sziasztok!